Köszöntelek, kedves néző, kedves hallgató, az Erdélyi Kronikás YouTube csatornán, a csatorna, amelyik rólunk szól, nekünk van. Folytatódik az Erdély története, Erdély történelme című sorozat. Ez a sorozat immár lassanként a vége felé közeledik. A mai részben az erdélyi magyarságról lesz szó a diktatúra idején, vagyis a legkeményebb diktatúra éveiben. Az 1950-es évek közepére megkezdődött az erdélyi magyarságnak korábban nyújtott engedmények visszavonása. Számos magyar értelmiségit eltávolítottak állásából, bezártak, de még sok magyar és nem magyar kommunista is a tisztogatások áldozatául esett. Az úgymond nemzetiségi kérdést megoldották, vagyis a románok annak tekintették. Itt, Romániában. Elől már 1953. januárjában így írt a Kolozsvári Igazság című napilapban Gheorghe Gheorghiu Des, pártfőtitkár. Azért létrehozták a párt, 1948-tól a neve a Román Munkáspárt, tehát létrehozták a párt központi vezetése mellett egy nemzeti kisebbségek problémáival foglalkozó bizottságot, Fazekas János vezetésével. A bizottságnak sem hatásköre nem volt, sem lehetősége bármit is tenni. Csak ilyen kirakat bizottság volt. Az 1956-os magyarországi forradalom és az erdélyi magyarság. A Sztálin halála után lassú enyhülés indult be a Szovjetunióban, ami Magyarországra és az erdélyi magyar értelmiségi körökbe is eljutott. Ebben az is szerepet játszott, hogy egy évtized után ismét lehetett útlevéllel Magyarországra utazni, s amivel elég sokan éltek is. Ott a szemükkel láthatták az ottani olvadást az első Nagy Imre kormány tevékenységének nyomán. Ezek hatására 1956 nyarán a kolozsvári értelmiségiek is kifejezték elégedetlenségüket és a pártvezetéstől engedményeket követeltek. A dolgok kivizsgálására népes párt és kormányküldöttség jött Kolozsvárra, és a helyszíni megbeszélések nyomán tettek bizonyos engedményeket. Például az Oktatási Minisztériumban létrehozták a Nemzetiségi Vezérigazgatóságot, amely élére a hithű kommunistát, Bányai Lászlót nevezték ki. Korábban a Bolyai Tudományegyetem rektora volt, azelőtt az MNS-ben tevékenykedett, vagyis a Magyar Nemzeti Szövetségben. Engedélyezték a magyar nyelvű felvételit a mezőgazdasági főiskolára. Ennek magyar tagolatát éppen akkor meg akarták szüntetni. 2 újabb magyar folyóiratot is engedélyeztek, a Korunkot és a Napsugarat. Az engedmények ellenére a román pártvezetés nem tágított, korábbi szándékairól nem tett le, csak az események hatására engedett valamennyit és valameddig. Lássuk most, hogy mi is volt a magyar forradalom következménye az erdélyi magyarság számára. A magyarországi forradalom eseményei az erdélyi magyarságot is lázba hozták, főleg a fiatalokat, egyetemistákat és értelmiségieket a nagyobb városokban, mint például Kolozsvár, Temesvár, Marosvásárhely. A nagyon vaskalapos kommunistákkal ellentétben az erdélyi magyarok többsége a forradalommal rokon szervezett. Erdélyben is voltak diákgyűlések, a hatóságok minden erőfeszítése ellenére.
A megmozdulásokat igyekeztek ígéretekkel, megnyugtatásokkal leszerelni. De utóbb a szervezőket letartóztatták, és az ellenséges szervezkedési kísérletekből politikai pereket gyártottak, amelyekben úgymond államellenes és nacionalista összeesküvés cím alatt vagy miatt hosszú börtönéveket, kényszermunkát szabtak a vádlottak nyakába. Sőt, még néhány halálos ítélet is született. Sok tanárt eltávolítottak az egyetemről és a középiskolákból, akiket soha többé nem engedtek tanítani, illetve nagyon sok fiatal pálya tört derékba, mert kizárták az egyetemről, és csak fizikai munkát végezhetett. A közvetlenül érintettek száma ezrekre rúg. Közvetetten az egész erdélyi magyarság szenvedett. Az 1956-os eseményeket a román hatóságok ürügyül használták fel a magyarok elleni megtorlásokra, amelyek 1956 és 1959 között 2 hullámban is végbementek. 1959-ben az akkori oktatási miniszter hibának nevezte a nemzetiségeknek és főleg a magyaroknak tett korábbi engedményeket. Idézem: az eddigi iskolapolitikájuk a nemzetiségekkel kapcsolatban hibás volt. Nem tudja, hogy követhettek el ilyen hibákat. Tévedés volt eddig a külön magyar anyanyelvű iskolák megengedése. Idézet vége. Már évekkel korábban megkezdték az egyazon városban levő magyar és román iskolák összevonását, ahol a magyar tagozatot lassan a háttérbe került, vagy elsorvadt. Ez az összevonási folyamat 1959 és 1960 körül érte el a tetőfokát, és ezt is 1956-tal indokolták. Az összevonásokra olyan indokokat is kitaláltak, mint például, hogy a román és a magyar ifjúság így jobban megismerheti egymást. Vagy együtt a munkában és a tanulásban. Lozinka alatt. Különösen, vagyis közösen ünnepeljünk. 1959-ben Kolozsváron a Bolyai Tudományegyetemet egyesítették a Bábes Tudományegyetemmel, azóta is a neve a Bábes-Bolyai. Rendszerint egyesítéskor megígérik a fele-fele arány betartását a hallgatók, tanulók és a tanárok körében. De az évek múltjával a magyar tagozatok aránya rendszerint a töredékére zsugorodik. Ugyanekkor számolták fel végleg Kolozsváron a mezőgazdasági főiskolát, korlátozták a magyar nyelvű műszaki és szakoktatást, az úgynevezett a munka közös nyelve ürügyén. És ugyanekkor számolták fel az utolsó magyar oktatási osztályokat a moldovai csángóknál. A csángó magyarokról majd egy következő részben még szólok. A magyarországi vezetés és a romániai magyarság viszonya. A román kormányt az is bátorította, hogy 1956 utáni szocialista Magyarország kormányai lemondtak a határon túli magyarságról, így az erdélyiekről is. Az 1950-es évek végén romániai látogatáson a magyarországi párt és kormányküldöttség egyenesen megdicsérte a román úgynevezett testvérpárt. Testvér az eszmében, a kommunizmusban, tehát ennek a testvérpártnak a nemzetiségpolitikáját. Maga Kádár János mondta a következőket. Idézem: mi eddig is tudtuk és nagyra értékeltük, most pedig személyesen is tapasztaltuk, hogy a román népköztársaságban megvalósult a nemzetiségek jogegyenlősége. A politikai, gazdasági és kulturális élet minden területén. Idézet vége. A magyar küldöttség egy másik tagja még tovább ment.
Idézem: megmondjuk világosan, nekünk semmiféle területi igényünk nincs. Idézet vége. Annyi jó volt ebben a második nyilatkozatban, hogy az erdélyi magyar vezetők hivatkozhattak rá, mert a román hatóságok az erdélyi és a magyarországi magyarokat egyaránt hajlamosak voltak sanda szándékkal, elkülönéssel, elszakadással vádolni. Ennek ellenére az ilyen jellegű vádak teljesen alaptalanul mind a mai napig nem szűntek meg. És ekkor kezdődött az úgynevezett a szocializmus építése és a nemzeti kommunizmus Romániában. Románia a szocialista államok közösségén belül részben egy külön utaspolitikát folytatott. Ezt az tette lehetővé, hogy 1958-ban az országból kivonták a szovjet csapatokat, és ezzel a közvetlen szovjet befolyás csökkent valamennyit. És a román pártvezetés valamelyest távolodott Moszkvától, de ugyanakkor fokozódott a román nacionalizmus. A romániai szocializmusra és kommunizmusra hol egészen nyíltan, hol csak burkoltan jellemző volt a nemzeti kommunizmus, az, hogy mindig is kisebbségellenes volt. Ez jelentett leginkább magyar ellenességet, esetenként zsidó ellenességet és német ellenességet. A nemzetiségekre igen könnyen rásütötték a nacionalizmus bélyegét. A nemzeti elkülönülés vágyát, azt, hogy nem lojálisak, vagyis nem hülyek a román állammal szemben, pedig, idézem, a román kenyeret esznek, vagy a vendégszerető román nép bizalmával és türelmével visszaélnek. Idézetek vége. A kirakati intézménynek szánt magyar autonóm tartomány és az egész nemzetiségi kérdésben egyaránt alkalmazták az úgynevezett szalámi taktikát. A korábbi engedményeket, jogokat fokozatosan szüntetik meg, nem hirtelen, mert az esetleg robbanáshoz vezetne. Gyakran csendben mondnak vissza valamit, amit korábban nagy felhajtással jóváhagytak. A MÁT 1953-as létrehozása után, tehát ez a magyar autonóm tartomány, létrehozása után annak autonómiája csak a nevében volt az. Egyébként olyan volt, mint bármelyik más romániai tartomány. Csak éppen többségben élt itt a magyarság. De még ez is sok volt a szovjetektől való eltávolodással párhuzamosan egy 1960-as újabb részleges területi közigazgatási reform folyamán. A magyar autonómiai tartomány területéhez román többségű járásokat, úgynevezett rajonokat csatoltak, és Székelyföld déli részén magyar többségű rajonokat csatoltak el, például a brassói tartományhoz. Az indoklás úgynevezett gazdasági volt. Az eredmény, hogy csökkent a magyar autonómiai tartomány területén a magyarok aránya. Ekkor a tartomány nevéhez hozzátették a maros előtagot, lett belőle MMAT, vagyis Maros Magyar Autonóm Tartomány. Még később is Ceausescu korszakában lesz ennek folytatása. Ugyanezekben az években folytatódott a maradék magyar főiskolák románosítása. A Marosvásárhelyi Orvosi és Gyógyszerészeti Intézet 1962 kizárólagos magyar tanítási nyelvű volt. Ekkor kezdtek egyes tantárgyakat románul tanítani. Utóbb, mint többet. Aztán az egyetemisták és a tanárok körében fokozatosan nőtt a románok száma, míg meghaladta a magyarokét. Hasonlóan történt 1976-ban Marosvásárhelyen a Szentgyörgyi István Színművészeti Főiskolával is. A gazdaságfejlesztése, a szocialista iparosítás is egyaránt nemzeti érdekeket szolgált, vagyis inkább az eszköz volt
a nemzetiségekkel szembeni gyakorlatban. Az erdélyi települések egy részén, amely számottevő magyar és német lakossággal rendelkezett, Brassó-Temesvár-Arad továbbfejlesztették a nehézipart, fémipart, gépgyártást és mást, és a munkaerő utánpótlást a Kárpátokon túli román lakosság tömeges betelepítésével oldották meg. Ezáltal ezek a városok lakossága felduzzadt, s a nemzetiségek aránya lecsökkent. Más jelentős magyar lakossággal rendelkező városok gazdasági fejlesztését elhanyagolták, mint például a Székelyföldön, ezeket az 1960-as évek második felétől kezdték el rohamosan iparosítani. Egyféleképpen ez a Székelyföld, és főleg a Székelyföld belsejének a ironikus módon a javára vált, hiszen ezzel elkerülték a nagy gyárak, a nagy ipari létesítmények létrehozását, és ezzel együtt a románság betelepítését. Így még ma is, hál' Istennek, a székely városok többsége szinte magyar lakossággal van lakva. Tehát azzal, hogy itt elhanyagolták ezt a dolgot a románok, és nem akarták fejleszteni az ipart, ezzel úgymond megmaradt szinte tisztán a székelyföldi, belső székelyföldi városok magyarsága. A rohamos lakossággyaporodásnak a további következményei volt az is, hogy a régi városlakók kisebbségbe kerültek a jövevényekkel szemben, akik nem ismerték a helyi lakosság nyelvét, szokásait. A jövevények többsége falusi volt, akik számára a városi életmód idegen volt, és ez is okozott surlódást a jövevényeknek és a korábban ott élők között. Figyelemre méltó 3 dél-erdélyi város lakosságának alakulása 1930 és 1977 között. Érdemes összehasonlítani a román lakosság számát és arányát a korábbi és a legutolsó népszámlálás éveiben. Erről láthatsz most egy táblázatot, egy kimutatást. A szocialista gazdaság átalakításból a falu sem maradt ki. Ott is erőltették a szövetkezetesítést, vagyis a kollektivizálást. Akik ellenezték, azokat kulákoknak, úgynevezett kulákoknak, osztályellenségnek kiáltották ki. A megfélemlítésben a veréstől a kényszermunkáig, sőt a bebörtönzésig, vagy éppen agyonverésig minden eszközt alkalmaztak az ingadozókkal vagy az ellenszegülőkkel szembe. 1962 tavaszára papíron befejezték az úgynevezett kollektivizálást, amelyet Erdélyben különösen buzgón igyekeztek végrehajtani, még a hegyvidéken is. A létrehozott termelő szövetkezetekből származó jövedelem kevés volt. Emiatt a falusiak jelentős része, főleg a férfiak inkább városon, az iparban vagy az építkezéseken vállaltak munkát, esetleg a bányákban. Így a mezőgazdasági munka többnyire az asszonyokra, esetleg az idősebbekre maradt, akik már koruk miatt is nem vállalhattak városi munkát. És elkövetkeztünk a Ceausescu korszakhoz, ami 1965-től 1989-ig tartott. 1965. márciusában meghal Gheorghe Gerbudes, és helyette a párt élére Nicolae Ceausescut választották. A viszonylag fiatal, kevesebb mint 50 éves, de régi pártember Ceausescu lendületesen munkához lát. Még abban az évben pártkongresszust hív össze,
és azon a párt megváltoztatta a nevét Román Munkáspárt helyett Román Kommunista Párt lett a neve. Az ország neve is megváltozott az ugyanez évi alkotmány nyomán Román Népköztársaságból Románia Szocialista Köztársaság lett. A vezetésből sorra eltávolították a korábbi idősebb elvtársokat, sőt beismerték azt is, hogy az előző vezetés idején voltak túlkapások, hibák, meg volt személyi kultusz. A kommunista vezetők túlzásba vitt és indokolatlan dicsőítése. Ezt jelenti a személyi kultusz. A román vezetés igyekezett távolodni a Moszkvától, sőt nyugat felé nyitott, kihasználva azt a helyzetet, hogy az 1968-as csehszlovákiai beavatkozáson Románia nem vett részt a szovjetek mellett. Nyugatbarátság leple mögött azonban kiépült egy az előző korszaknál is erősebb nemzeti kommunizmus. Ebben szerepet játszott az 1968-as közigazgatási átszervezés, a megyerendszer bevezetése. A korábbi 16 tartomány helyett 39 kisebb megyét hoztak létre, és ezzel megszüntették a maros magyar autonóm tartományt is. Volt egy olyan elképzelés, hogy a Székelyföld nagyobb részéből egyetlen megyét szerveznek, de nem így történt, sőt a székelyek lakta területen 2 magyar többségű megyét hoztak létre. Hargitát és Kovásznát. A többi székelyek lakta terület Maros megyéhez került, de ide csatolták Segesvár környékét, ahol szászok és a románok éltek inkább. És így ebben a megyében nem lett magyar többség. Székelyek lakta részeket még csatoltak Brassó és a moldvai Nyámc és Bakó megyéhez is. Az egységes megyerendszer része volt az úgynevezett homogenizációs politikának, amelye egyszínűvé akarta tenni Romániát egyetlen nemzettel, nevezetesen a románnal. Ebben a korszakban az addig elmaradott térségeket, köztük a Székelyföldet, a Szilágyságot is rohamosan kezdték iparosítani, és az itteni kisebb városokba is távolabbról vagy közelebbről románokat telepíteni. Ennek az erőltetett fejlesztésnek, iparosításnak a velejárója volt az, hogy városokon az új városlakók számára panelházak 100 000-eit építették, ugyanakkor kisajátították és lerombolták a korábbi városlakók kertes családi házait. A nagyvárosokat úgynevezett zárt városokká nyilvánították, ahol a kisebbségiek nehezen kaphattak letelepedési engedélyt. A többségiek, a románok meg igen, másként nem növekedett volna olyan rohamosan az illető városok lakossága. Szintén a homogenizáció szolgálatába állították a munkaerő elhelyezését, az egyetemi és a főiskolai, meg egyéb iskolák végzetteit is igyekeztek úgy munkába állítani, kihelyezni, hogy a nemzetiségieket a Kárpáton túli területekre küldték, míg a magyarok, németek, esetleg szerbek és szlovákok lakta területekre lehetőleg románokat helyeztek. Akit ekképpen szinte száműztek a szülőföldjéről, lehetetlenné tették számukra, hogy szülőföldükre visszatérjenek. A homogenizációnak része volt az is, hogy időnként nem ellenezték a nem román nemzetiségűek kivándorlását, aminek hatására a II. Világháború után a túlélő zsidók nagy része kivándorolhatott Izraelbe. Mára az egykori több százezres romániai zsidóság száma 10 000 alatt van például. Az 1970-es évektől kezdve az erdélyi szászok és németeket kezdték kiengedni Németországba, annak a nyugati részébe, és a német állam szabályszerű fejpénzt fizetett a kiengedett németekért. Így számuk 1989 körül mintegy 100 000 volt. Mára még kevesebb. A magyarok kivándorlását nem támogatták, de azért nehézségek árán az 1980-as években mintegy
10-20 ezer, azóta közel 100 000 magyar vándorolhatott ki Erdélyből, többségük Magyarországra. Az 1980-as évek második felében egy részük az úgynevezett zöld határon is igyekezett kijutni Romániából, vagyis illegálisan. Korábban még az 1970-es években bevezették, hogy román állampolgárok nem szállásolhatnak el külföldi állampolgárokat, legközelebbi vérrokonokain kívül, mint például apa, anya, testvér vagy saját gyerekek. Ez nyilván a kisebbségeket sújthatta inkább. Nekik lehettek külföldi állampolgár barátaik, ismerőseik és rokonaik. Az ilyen esetben kiróható pénzbírság elérhette egy embernek a félévi fizetésének nagyságát is. És itt csatolom a következő táblázatot, amin a Székelyföld, illetve a kisebb magyar városok nemzetiségének alakulását láthatod az elmúlt néhány évtizedben. Következik a Ceausescu korszak személyi kultusza. 1965-ben hatalomra kerülésekor a vezér még elődjei személyi kultuszát kifogásolta és elítélte. Aztán az 1970-es évek elejétől a saját hatalmát növelje, pártfőtitkár mellett köztársasági elnök is lett, és egyéb tisztségeket is betöltött. Fokozatosan megkövetelte, elvárta, hogy az ókori keleti uralkodókhoz hasonlóan állandóan ünnepeljék. Születésnapján dísztáviratokat és hódoló versekkel voltak tele az újságok. A rádió és tévéműsor. Később már a feleségét Elénát is ünnepelni kellett, aki maga is részese lett a hatalomnak, akárcsak az egész rokonság, gyerekeik, testvéreik, sógorok, és szinte mindenki, aki a rokonsághoz tartozott. A rendezvényekre 10, sőt 100 000-es tömegeket rendeltek ki tapsolni, ünnepelni. A gyárakban, iskolákban, kórházakban, termelőszövetkezetekben végzett munkalátogatásokon mindenhol tömeget rendeltek ki az ünneplésre és fogadására, amely énekkel, tánccal, tapssal és virággal fogadtas. Mindenhol beszédet mondott. Mindenhez értett. Mindenkinek értékes tanácsokat és útmutatásokat adott. Akár nemzeti ünnep volt, akár nemzetközi, mindig a vezért, a hőst ünnepelték. Kitalálták a Megéneklünk Románia mozgalmat, melynek tömegrendezvényein románok és magyarok, meg más nemzetiségek együtt ünnepelték a szocializmust, főleg az úgynevezett nép szeretet vezérét. Tele voltak köteteivel a könyvesboltok, könyvtárak. Mindenhol őt idézték. Neki köszöntek meg mindent. Az is jellemzője volt a korszaknak, hogy minél rosszabbul élt az ország, a fejetlen gazdálkodás és a mérhetetlen pazarlás miatt, annál nagyobbak voltak az ünneplések. Hosszabbak a szolnoklatok, és dübörögtek az éjjenzések és tapsviharok. És természetesen erősebb az elnyomás. Minél többet beszéltek a demokráciáról, annál nagyobb volt a törvények felett álló vezér, a párt és a mindenható politikai rendőrség. A securitate hatalma. A kirakat politikának része volt a nemzeti kisebbségekkel való bánásmód. 1968-ban létrehozták a Magyar Nemzetiségű Dolgozók Országos Tanácsát, erre a mintára a németekét is, amelynek vezetőit kinevezték. Jellemző, hogy a nemzetiségi tanácsok üléseiket románul tartották, s az első években még elhangzott egy-két kérés, panasz ezeken a tanácskozásokon, utóbb már csak azért rendelték össze a tanácsot, hogy a külvilág felé mutassák létezését, illetve, hogy kifejezzék egyetértésüket a párt nemzetiség politikájával, és köszönetet mondjanak a vezérnek. Kezdetben még a tanácsok tagjai között
voltak jeles magyar értelmiségiek is, de utóbb kicserélték őket úgynevezett bollogató Jánosokra, akik tapsolni kiválóan tudtak, és elmondták a nekik előle megírt szolnoklatokat, köszöntőket. És most, hogy lássuk ki is, hogy milyenek voltak ezek a szolnoklatok, köszöntők, szemléltetésképpen egy pár rövid szemelvény a Magyar Nemzetiségű Dolgozók Országos Tanácsán elhangzott hozzászólásokból, de ilyenekkel tele voltak az újságok és a tévéműsorok is. Egyik szolnok ekképpen fogadkozik 1978-ban. Idézem. Fehér megye német nemzetiségű dolgozóit büszkeség tölti el, hogy szívvel, lélekkel részt vesznek a román népnek, hazának, Románia haladása érdekében kifejtett általános erőfeszítéseiben, és megfogadják a párt előtt, ön előtt, hön szeretett Nicolae Ceausescu elvtárs, hogy odaadóan és lelkesen, nagyfokú, hazafiú és állampolgári öntudattal fognak dolgozni mindazoknak a feladatoknak a teljesítéséért, amelyeket a párt kitűzött a nemzet elé. Idézet vége. Ő volt név szerint Michael Walter, a gyulafehérvári porcelángyár főmérnöke 1978. márciusában. Egy másik hozzászóló 1983-ban arról, hogy mire neveljék az ifjúságot. Idézem. Gyakorlatba ültetve a 12. pártkongresszuson kijelölt feladatokat, a Nevelés- és Oktatásügyi Minisztérium, az iskola összes dolgozóinak erőfeszítései arra összpontosulnak, hogy a fiatalok függetlenül a nyelvtől, amelyen tanulnak, elsajátíthassák a tudomány és technika legújabb vívmányait. A világról és az életről alkotott forradalmi nézetet, pártunk és államunk bel- és külpolitikáját, hogy a tanulókat és a diákokat a haza, a párt és a nép, a párt főtitkára, Nicolae Ceausescu elvtárs iránti szellemben neveljék. Idézet vége. Ezt mondta Fúró Gyula, oktatásügyi államtitkár, mint említettem az idézet elején, 1983-ban. És most befejezésképpen egy harmadik hozzászólás, ami így szól. Idézem. Az egész világon ismert igazságá vált, hogy forradalmi pártunk, a Román Kommunista Párt, helyesen oldotta meg hazánkban a nemzeti kérdést. Ennek a történelmi győzelemnek az eredményeként a szocialista Románia szerető édesanyja lett mindnyájunknak, amely ugyanazzal a nem méricskélt szeretettel szereti minden fiát, és biztosítja valamennyi területen az összes dolgozó jogegyenlőségét. Idézet vége. Ez az ékesmondó pedig neve Hajdú Győző, vagyis Hajdú Győző. A Târgu-Mureși, vagyis Marosvásárhelyi Igaz Szó folyóirat főszerkesztője. 1987. február 27-én. Győzőke akkor még nem tudta, hogy 2 év múlva már ezeknek a szavaknak, ezeknek a kijelentéseknek semmi értelme, sőt, a seggnyalás egyik fő jellemzője. És amint itt megelőgeleztem, jöttek a diktatúra utolsó évei. 1981-től Románia hozzálátott a korábban felhalmozódott külföldi adósságok törlesztéséhez. Ez azt jelentette, hogy mindent, ami eladó volt, a külpiacon igyekeztek exportálni, még akkor is, ha a termék belföldön hiánycikk volt.
Így eladták az élelmet, a benzint vagy a gépeket olyan nevetségesen olcsó áron, hogy az sem volt ritka, hogy 5-6 dollár értékű árut adtak el egyetlen dollárért. A lényeg az volt, hogy külföldi valutát szerezzenek. Közben a hazai piacon, miközben szinte minden hiánycikk lett, igyekeztek tudományosan megindokolni, hogy a hazai lakosság túl sokat fogyaszt. Ezért az egészségük érdekében úgymond észszerűbben kell táplálkoznia. Előírták, hogy mennyi lehet egy ember havi fejadaga. Cukorból havi 1 kiló, olajból 1 liter, vajból 100 gramm, húsból 1 kiló. És mindez városon. A falusiaknak, szerencsétleneknek ennek a mennyiségnek csak a fele járt. Nem csak az élelmiszerlánc hiányzik, hanem az ipari cikkek is. Például a tévékészüléket több havi előjegyzéssel, a gépkocsit, itt szó van a hazai gyártmányú Daciát, 4-5 évi előjegyzéssel, úgyhogy az árának nagyobb részét ki kellett fizetni, és csak évek múlva juthatott az autóhoz a várakozó polgár. A gépkocsik tulajdonosai előbb havi 30 liter üzemanyagra voltak jogosultak. Később ez a mennyiség csökkent, sőt az utolsó években telente, úgy novembertől áprilisig a magán személygépkocsi forgalmat teljesen felfüggesztették. Úgy mondva az időjárási viszonyok miatt. A lakásokban, panelnegyedekben telente alig volt fűtés vagy világítás. Központilag kikapcsolták a lakossági fogyasztást takarékossági célokkal, miközben az ipari nagyvállalatok voltak az igazi nagyfogyasztók. Megszigorították a külföldi utazásokat, a szocialista országokba is legfeljebb 2 évente egyszer lehetett kiutazni, de még ahhoz is elég megbízható kellett legyen valaki, hogy útlevelet kapjon. Leggyakrabban minden indoklás nélkül megtagadták az útlevéladást. Szintén ezekben az években a meghirdetett nemzetiségi egyenlőség nevében a bukaresti TV magyar nyelvű műsorát egyszerűen megszüntették, és az erdélyi stúdiókból sugárzott rádióműsorokat is. Tervbe vették a falurombolást is, vagyis hogy 10 000-nél is több romániai falu lakosságát nagyobb központokba tömörítik, ezzel felszámolják az úgymond életképtelen kisebb falvak ezreit. Nyilván ez az erőszakos elköltöztetés is azt a célt szolgálta volna, hogy egyrészt elszakítsák az embereket, és a nemzetiségieket még inkább hagyományos környezetüktől. A kommunista diktatúra erejét jelezte, hogy a legcsekélyebb ellenállást is megtorolta. Keményen megbüntette. Ha valaki nyíltan vagy burkoltan bírálni merte a rendszert, akkor a legrövidebb úton elbántak vele. Emiatt nem alakulhattak ki számottevő ellenzéki csoportok. Esetleg olykor egy ismert személyiség fejezte ki tiltakozását, de az illetőt igyekeztek elszigetelni. A rosszabbodó életkörülményekkel szemben csak ritkán fordult elő tömeges megmozdulás. Ilyen volt 1977-ben a zsívvölgyi bányászok megmozdulása, majd 1987-ben a brassai munkások tiltakozása. Mindkét esetben a hatóság beavatkozott, a résztvevőket megverték, megbüntették, bezárták, eltávolították még az illető környékről is. Az alkalmazott megfélemlítések, erőszakos fellépések miatt a rendszer megdönthetetlennek látszott. Még 1989. novemberében megtartották a 14. pártkongresszust, ahol az ünneplés a lehető legnagyobb volt. Ceausescu főtitkár szolnoklatát például 115-ször szakította meg a tapsvihar és az éjjenzés. Úgy nézett ki, hogy a valóságos uralkodói dinasztiát hozott létre, ahol felesége, netalán fia fogja követni a vezetésben. S mégis
bekövetkezett a rendszer összeomlása, vagyis Ceausescu bukása. Bár úgy nézett ki, hogy a diktátor és családja jó kézben tartja a hatalmat, a hadsereget, a rendőrséget, a titkos rendőrséget, a pártot, az egész államot és a sajtót, mégis 1989. decemberében Temesváron megmozdult valami. A korábban a felettessének, a rendszert kiszolgáló püspöknek nem engedelmeskedő református lelkész, Tőkés László, aki az országból kicsempészett nyilatkozataiban bírálni merte a diktatúrát, egyaránt szárka volt az egyház és az állami hatóság szemében. Ezért a püspöke, akit a bíróság is támogatott, rendőri segédlettel ki akarta költöztetni a lelkészt a temesvári parókiájáról. 1989. december 15-én a református lelkészt előbb csak a hívei védték meg, amire még nem volt példa abban az elnyomó rendszerben, majd másnap még többen gyülekeztek együttérzően, és ekkor már többen voltak a temesvári románok, szerbek és a németek is. Az összegyűlt tömeg végül nem tudta megakadályozni, hogy Tőkést és családját elhurcolják, de 17-ére már rendszerellenes tüntetéssé alakult a tiltakozás, és végül egész Temesvár fellázadt a Ceausescu diktatúra ellen. A tüntetők összecsaptak a kivezényelt rendőrséggel és katonasággal, akik fegyvert használtak, és a megsebesített vagy meggyilkolt tüntetők tetemeit a fővárosba szállították, ahol titokban elégették. A hatalom megpróbálta elszigetelni Temesvárt a külvilágtól, a várost katonaság kerítette be, elvágták a telefon és közúti és vasúti közlekedést, napokig a román rádió és az újságok hallgattak a temesvári eseményekről. Amikor megemlítették, akkor a temesváriak lázadását huliganizmusnak, vandalizmusnak nevezték, amelyet szerintük külföldről támogatnának. Az erőszak ellenére a temesváriak átvették az ellenőrzést a városban, sőt december 21-től több más város is követte a példájukat, csak mint erdélyi városok, mint például Kolozsvár, Arad, Nagyvárad, Marosvásárhely. A román nagyvárosok kivétel nélkül egy sem vett részt ezen az akción. Csak erdélyi városok, és itt megjegyzendő az is, hogy például Tőkés László, amelyik végül is elindította ezt az egészet, és az ő tiltakozásából nőtte ki magát a román ellenforradalom, vagyis forradalom. A forradalom befejezése után tüntetést kapott és valóságosan hősként ünnepelték, mára jó román szokás szerint minden megfordult. Elvették a kitüntetéseit, az elismeréseit, az állami elismeréseit, sőt, ma egy nem kívánatos személynek nyilvánítják. És elhallgatják, előszeretettel elhallgatják az ő és az akkori mellé álló emberek bármilyen hozzászólását, bármilyen részvételét a romániai kommunizmus megbuktatásába. Tehát az erdélyi városok voltak az elsők és kitartók. Például Marosvásárhelyen is. És az emberek az utcára vonultak, követelve a diktátor lemondását. A békés tüntetőkkel szemben a hadsereg, a rendőrség és a Securitate fegyvert használt, és a sebesültek és a halottak számát ma sem ismerjük egészen pontosan. Itt megjegyezendő, hogy Marosvásárhely egyik nagyon okos matematikusa, aki karácsonyra hazajött a családjához, Hegyi Lajos, itt lelte a városban hősi halálát,
több golyóval lőtték le az egyik üzlet, az egyik blokk lakóház tetejéről, több golyóval végezve vele. December 21-én Ceausescu Bukarestben egy a tévében közvetített nagy népgyűlést hívott össze, amelyen remélte, hogy a tömegre és az általuk az ország lakosságára hatni tud. Viszont ez a nagygyűlés is átalakult rendszerellenes tüntetésé, és a főváros lakossága itt a tüntetők ellen is erőszakot használt a hatalom. Itt megjegyzendő, hogy ez a népgyűlés egy bizonyos pillanatban átalakult egy fejvesztett menekülésé. Mi is történt? Az történt ugyanis, hogy az összehívott társaság, amelyik ugyebár a gyárakban dolgozó emberekből állt, egy már megrendezett akció után teljesen felborult a rend. Mi történt ugyanis? Az történt, hogy a fővárosi Varóda Szövőde munkásai közé, amelyik 99%-ban nőkből állott, egy pár előre megnevezett és előre elintézett ember füstgránátokat engedett le a földre. Ugyebár a katonaságot nem végzett fehér népek, nők nem tudták, miről van szó. És azt hitték, hogy közéjük lőttek, hogy őket akarják kinyírni, hogy Ceausescu meg akarja ölni őket, és ezek a nők fejvesztve kezdtek menekülni. Persze ez egy provokáció volt, de egy jó kidolgozott provokáció. A nők fejvesztve kezdtek menekülni, mivel elég elő voltak a hatalmas népgyűlésen résztvevők között, így óriási nyomakodás, óriási káosz vette kezdetét. És ez volt az a pont, amikor elszabadult Bukarestbe is a pokol. Így sikerült kiprovokálni a bukaresti románság úgymond behódolását, és azt, hogy semmit nem csináltak. Így ezzel az akcióval megbolondították a népet, akkor azoknak a férjeik a nők védelmére, kitört egy óriási fejveszett futás jobbra-balra, és így tört ki a bukaresti, a fővárosban is az úgynevezett revolúció, ahogy itt nevezték. Másnap, december 22-én a bukarestiek megostromolták a központi pártszékházat, ahonnan a diktátor és a felesége helikopterrel menekült el, majd a tömeg elfoglalta a tévészékházát is, ahonnan bejelentették az ország lakosságának, hogy a diktátor elmenekült, és a rendszer megbukott. Érdekes módon a diktatúrát korábban feltétlenül kiszolgáló hadsereg, rendőrség és titkos rendőrség szinte egyöntetűen átállott a forradalom és a népfelkelés oldalára, legfeljebb itt-ott egy terroristának nevezett egyén lövöldözött, de élő terroristát mai napig senki sem látott. A Ceausescut és feleségét rövidesen szökés közben elfogták.
Még december 22-én Bukarestben megalakult egy új ideiglenes hatalom, amely a Nemzeti Megmentés Frontja nevet kapta. Az ideiglenes kormányt, ebből ideiglenes kormányt alakítottak, és meghirdették a diktatúra felszámolását. A front vezetője a jól ismert Ion Iliescu volt, ki korábban a diktátor ellenzékének számított a párton belül. December 25-én a diktátort és feleségét egy katonai bíróság halálra ítélte, és azonnal ki is végezték őket. A létrejött új politikai hatalom megteremtette a többpártrendszert és a demokrácia alapjait Romániában. A diktatúra felszámolásában részt vettek az erdélyi magyarok is. A szikra, amely kirobbantotta az elnyomó rendszer bukását, Temesváron egy magyar református lelkész engedetlensége nyomán pattant ki. Itt, mondtam az előbb, hősből hamarosan kisajátították a románok saját maguknak az egészet, és hősből árulónak nyilvánították Tőkés Lászlót. Sőt, a további mozgalmak, tüntetések is az erdélyi nagyvárosokban folytatódtak. És Bukarest kivételével a Kárpátokon túli városok azután kapcsolódtak be a forradalomban, miután a televízió bemondta a diktátor bukását és futását. Tehát a Kárpátokon túli román városok csak azután kapcsolódtak be a forradalomba, miután a televízióba bemondták, hogy forradalom van, és Ceausescut elűzték a hatalomról. Hát, összegezve részt, tudjuk, hogy Románia egész lakossága megszenvedte a kommunizmus nehézségeit, a diktatúra elnyomását, de a nemzetiségek, különösképpen a magyarok és apadó számú németek még ráadásul a nemzeti elnyomásnak is ki voltak téve. A magyarokkal szemben alkalmazott hivatalos pártállami nacionalizmus tett olykor engedményeket kirakat jelleggel, mint a Magyar Autonóm Tartomány vagy a Nemzetiségi Dolgozók Tanácsa, de azokat igyekezett hamarosan visszavonni, vagy ha nem is vontak vissza hivatalosan, akkor is nem alkalmazni. Az is a módszerek közé tartozott, hogy igyekeztek bűnbakokat keresni, és előbb csak egyének, aztán már közösséges is, így a romániai magyarság azzá vált az 1980-as évek második felétől. Most egy részlet a Korunk című folyóiratban, amit 1988 márciusi számának a vezércikke, amely önmagáért beszél. Ez szemlélteti, hogy a lapok se voltak e téren kivételek, sőt, idézet a Korunkból. A néptanácsi elnökök ez év február hónapjaiban tartott 4. országos konferenciája egybeesett hazánk újabbkori történelmének egyik jelentős évfordulójával. 20 évvel ezelőtt szüntettük meg a tartományokat és rajonokat, hoztuk létre az új megyéket. A néptanácsok feladata ezen a téren is, miként előbb a mezőgazdaságra vonatkozóan szóvá tettük, hogy azon iparkodjanak, a népművelés ne legyen formális papírmunka, hanem elleven, hatékony, eredményes és messzire sugárzó tevékenység. Határozottan fel kell lépnünk az egyes honpolgároknál még tapasztalható minden olyan tendenciával és megnyilvánulással szemben, hogy elhagyják a hazát és idegen országokba távozzanak. Most, amikor népünknek a boldogság jutott osztály részül, hogy végérvényesen felszámolta az elnyomást, és teljes ura sorsának
Érthetetlen, hogy vannak emberek, akik el akarják hagyni hazájukat. Ez lett volna a mai rész. A következő rész, ami az erdélyi magyarság művelődéséről szól a szocialista Romániában, hamarosan jelentkezem. Addig is megköszönöm figyelmeteket, és elköszön tőletek az Erdélyi Krónikás szerkesztője, az Erdélyi Krónikás YouTube csatornáról. A csatorna, amely rólunk szól, értünk van. Sziasztok!